Sziasztok, Kriszti vagyok, hát ez itt az ideiglenes kis konyhám, ugye itt a Lotti Residence-ben vagyunk ismét. Hát ki kellett mozdulnunk egy kicsit otthonról, mert bár ugye fizikálisan mi nem vagyunk betegek, és én sem voltam beteg, de lelkileg teljesen így trotty voltam, mint egy lufi, amit kieresztett belőle az összes levegő, és szép ilyen kis aszot volt. Szóval így voltam én, és bele is telt egy pár napban, mire sikerült összeszednem magamat, hogy itt csináljak egy kis videót nektek, kis varázslatos újdonságként. Úgyhogy, hát látjátok, itt vagyunk Füreden, és szakad az eső. De mi nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. Itt lent van egy jacuzzi, ez az apartman már az előző videóban, még valamikor nyáron megmutattam, fantasztikus. És most kifejezetten azért gondoltam, hogy megmutatom, hogy ugye itt van konyhasziget, ugye ezt már mutattam korábban is, most nem fogom körbemutatni megint a házat, majd a leírásba betesszük, hogy hol is vagyunk pontosan, meg is lehet keresni, hogy Lotti Residence, és lényeg az, hogy ilyenkor azért én is odafigyelek, hogy ne főzzek rengeteget, ne töltsem pont ugyanúgy az életemet, a napi ritmust, mint otthon. Az ilyen kis napi ritmusos egészség, testlélek, szellemes dologról az előző videóban beszéltem, viszont azért ide is bekúszik, és hát gondoltam, hogy ilyen villámgyors ételeket, meg ilyen étkezési dolgokat fogok nektek elmondani. Nem tudom elégszer mondani, mi Demizsomba hozzuk le a fordított ozmózisos vizet. Nagyon fontosnak tartom a jó minőségű víz. Na, ez itt például nagyon közel van. Állandóan beverem a fejemet. Szóval, hogy nagyon fontos a víz. Mi fordított ozmózisos vizet iszunk, és azt is hozzuk le magunkkal, már ha tehetjük, és nem repülővel utazunk. És még szoktam hozni csomó fűszert, ilyen kis emergency dolgaim vannak, hogy tudjak, van itt sütő, úgyhogy tudok sütni péksüteményt. Mindig ilyen nagyon gyors dolgokat csinálok, vagy például villámgyorsan lehet, ja Istenem, mindig beleverem a fejemet. Szóval a lényeg az, hogy villámgyors salit fogunk most összerakni együtt. Ezt lehet enni önmagába, lehet enni rizssel, az is tök gyorsan kifőzhető, de hogyha nincs, és nincsen főző, meg főzőlap, meg ilyesmi, akkor vízforralóba felforralunk vizet. Én most ezt nem fogom megcsinálni, ez csak egy tipp. Felforralunk vizet, és valamilyen edénybe belerakjuk a rizstésztát, és az pillanatok alatt meg is szívja magát, és akkor van egy még tartalmasabb ételünk. Úgyhogy a fő szereplő ma, nagyon fontosnak tartom sok fodros kelféléket fogyasztani, úgyhogy ő egy semlegesebb ízű káposzta, és ez lesz a fő műsorszám, meg össze fogunk darabolni, illetve nem fogjuk ezt összedarabolni, mert ezt így vettem, ugye, bébispenót, piros paprika, hagyma, és még minden, amit találok, vegán sajt, illetve van ez a vegán kókusz tejföl, tehát mindent villám gyorsan lehet csinálni, teljesen vegán módon, vagy bele lehet rakni tojást, tonhalat, hogyha valaki szeretné, vagy ketté is lehet osztani, aki húsos, meg nem húsos, úgyhogy gyakorlatilag ezt fogjuk összedobni, össze fogjuk darabolni, és egy ilyen, ha van konyha, akkor onnan elő lehet egy edényt venni, ha meg nincsen, akkor pedig általában szoktunk hozni ilyen műanyagokat, és akkor abba összedobálni, és tehát mindenképpen lehet egy kis ételt csinálni. Legalábbis én mindenhol tudok ételt csinálni ma már. Úgyhogy szoktam használni ezt a folyékony füstöt, ez nagyon-nagyon jó, nagyon hasznos, nem promóció, és ilyen talérkákat szoktam használni, ami amarántos, nagyon finom, nagyon vékony, és nem kell belőle sokat tenni, de mégis ad egy ilyen teltségérzetet jobban. Na most már itt a kezem fog látszódni. Ugye ez is egy fontos trükk, hogy műanyag vágódeszkán, ha lehetne, vágjatok.
minden egyes vágáskor, ami eléri a műanyagot, már pedig eléri, mert tele van karccal, akkor ilyen mikroműanyagok kerülnek az ételünkre, és amúgy is már mindenfele kerül rá, úgyhogy én ezért így szoktam vágni. Ráteszek egy sütőpapírt, és úgy vágok. Ha kicsi késünk van. Ilyenkor azt kell tekinteni, hogy nem számít, ilyenkor nem a legnagyobb luxusban van részünk, de mégis tudunk isteni ételt csinálni magunknak, a családunknak, a szeretteinknek. Úgyhogy gyakorlatilag így feldaraboljuk. Előkészítettem a nagy lábost, szépen így elkezdjük feldarabolni ezt a kis fodroskelt, kínai kelt, bármilyen kelünk van, illetve nem feldarabolt, hanem már megvásárolt boltba rukkola, bébispenót, ilyen galambegy, vagy valamilyen pici saláta, tehát mindenféle ilyesmit összedobálunk, és mondom, hogy csinálom. Belerakom, én már ide készítettem a nagy edényt, és szépen darabolom is, miközben beszélek. Úgyhogy fogunk csinálni egy nagyon finom joghurtos mártást, vagy szószt a salira, és összekeverjük, én sózom, fűszerezem, ráfújok folyékony füstöt, és gyakorlatilag így, itt van ebből a tejfölből, vagy joghurtból szoktuk csinálni. Na, hoztam egy kis edényt, csinálunk egy kis szószt, megmutatom, hogy én hoztam otthonról Himalája sót, úgyhogy ez sem feltétlen fontos, de ugye tudtam, hogy nagyjából itt mik vannak. Különböző fűszerkeverékeket lehet hozzárakni, ez ilyen malom, amiben többféle fűszer van. Én ezt még németországi életem során vettem, ugye ez nagyon jó kis vegyes, ilyen elvívős, ez folyékony füst. Igen, akkor ezt most összekeverjük. Kis piros paprikát is szoktam beletenni, de az most nincs kéznél, viszont van fokhagyma kéznél, és akkor ezeket így leszoktam hozni. Egy kis dologba, ez most nem volt felvágva, úgyhogy ezt most képzeljétek hozzá, hogy beletettük a fokhagymát. Ez bazsalikom, az nagyon jól áll a salátáknak, a majorannát én mindenbe szoktam belerakni. Jól áll mindenféle ételnek. Babérlevél, tárkony, szerintem ez így jó is lesz. A fokhagymát majd még hozzá fogom rakni, csak most abban nem húzom az időt. Csinálunk egy ízes szószt. A füst az nagyon jót tesz neki, mert ilyen füstölt ízvilág, ugye a magyaros konyha sok füstölt dolgot használ, és akkor ezen a ponton ketté tud válni a dolog, és teszünk bele, vagy nem teszünk bele semmilyen állati dolgot, vagy bele lehet tenni bármit, amit szeretnél, akár feldarabolt húst, vagy tojást, kifőtt tojást, vagy tonhalkonzervet, ilyenek szoktak nálunk előfordulni, úgyhogy ezzel lehet dúsítani. Én ezt most gyorsan rázúttyantom, és mindig kóstolgatni kell, tehát az a lényeg, hogy a végeredmény az finom legyen, ne dobjunk ki, ne mosogassunk el sok finomságot, ezt majd ki kapargatom még, és akkor lehet belerakni hagymát, tehát ami tényleg sikerül akár itt a helyi piacon vennünk, nyilván télen kevesebb, sokkal kevesebb az itt készült, itt termesztett, itt nevelt dolog, úgyhogy télen abból élünk, amink van. Most mindjárt meglátjátok, hogy milyen szépet csinálok. Most nem látjátok, de
És ilyen gyönyörű salátát, hello! Ilyen gyönyörű salátát tudunk csinálni, piros paprika van benne, pritamin, bébi saláta, fodros kell, én rakok bele almát, vagy valami gyümölcsöt, és ennyi. Vállalható méretű falatot bekapok. Sós, édes. Imádom a különböző textúrákat. Van egy sejmessége a joghurtos tejfölös dologtól. Van egy kis füstölt íze. Ropog is. Esküszöm, csináljátok meg, isteni finom. És tényleg alig egy kicsike idő. És jaj, pirított dió! Ne felejtsétek el pirított diót rárakni. Eszméletlenül megbolondítja. És nem rossz. És nem külön... Nem, utolsó sorban egyszer csak kitanulom mondani a gondolataimat, az agyunkra nagyon jó hatással van, és nagyon-nagyon finom, nagyon egészséges. Egyetek. Ne felejts el feliratkozni, légy szíves! Hát figyelj, arról van szó, hogy itt már egy nagyon szuper kis közösség alakul, úgyhogy én nagyon-nagyon büszke vagyok mindenkire, mert egyre többen vagyunk, és így ilyen jó kis energiát tudunk létrehozni, egészséges étellel, gondolatokkal, mindennel, úgyhogy legyél te is a kis közösségünk tagja. Egyébként is tervezek csomó tök jó dolgot, és majd szeretnélek akár téged is megszólítani egy projekt kapcsán. Ez majd már készül, és a napokban valamelyik következő videóban majd fogok róla részletesebben is beszélni. Nagyon fontos az ivás, igyatok sokat, mi úgy szoktuk csinálni, hogy megcsinálunk akár előző este, vagy 3 vagy 4 liter ilyen gyümölcsteát. Vannak különböző gyógytáink, amit időről időre iszunk, például most orgonavirág tea, akácvirág tea, meg szemvidítófű, vagy mi a fene, meg tüdőfű. Igen, azt is kell most igyuk egy ideig, úgyhogy igyatok finom teákat, télen nagyon jól lehet melegen, melegítő, aztán télen pedig jó kis jeges, gyümölcsös teákat inni, úgyhogy most egy ilyen salit hoztam meg magamat, és a végre az energikus jókedvemet. Majd ezt is elmondom, hogy mitől leszek ennyire kis energikus, és miért nem betegszünk meg, maximum csak egy ilyen levert kedvtelenségünk van, és akkor utána feltöltődünk, és újra happy! Ne puszi!